Megkapta. Ez a doboz jelenti a szegedi papucsot. És akkor még is mutatom. Egy a közönség számára eddig ismeretlen, eredeti szegedi papucs került elő a Ladics ház raktárából, melyet az alábbi felvételen Nagy Adrián néprajzos múzeológus mutatott be. A most induló új sorozatunkban a Gyulai Erkel Ferenc Múzeum dolgozói ilyen és ehhez hasonló érdekességekkel ismertetik meg a kultúra iránt érdeklődőket. Hagyományos módon úgy készítették ezeket a lábbeliket, hogy egy kapta fára. Tehát a viselés közben alakult ki a jobb, illetve bal lábas verziója. Jellegzetes a szegedi papucs tekintetében a piros bársony felső rész, illetve a rajta található mezei virágok hímzés. Ne felejtsed, láthatunk, illetve a kalász, ez is nagyon jellegzetes. A szegedi papucs mellett szóba kerülnek a századforduló tisztálkodási szokásai, a különböző higiénés és eszközök funkciói, valamint az, hogy mikor építették meg a Ladics család fürdőszobáját, illetve milyen gyakran használták ezt a korszakban. A kiállított tárgyak között számos olyan van, amely első pillantásra elkerülheti a látogatók figyelmét. Ilyen lehet az a két szecessziós váza is, melyet egészen egyedi festéssel díszítettek. Ez egy úgynevezett irizáló felület, hiszen egy picit itt a fényben mozgatom, akkor nagyon szépen látszik, hogy a szivárvány összes színében játszik a vázának a felülete, és azon belül is a pillangó vagy papillon dekor az, ami látszik rajta, olyan, mint hogyha a pillangó szárnyát közelről megnéznénk, és annak a irizáló szivárványos hatását látnánk ezen a iparművészeti remeken. A Ladics ház legrégebbi bútoráról is szó esik majd, mely nem csak a készítési idejét tekintve keltheti fel a figyelmet. A felvételeken látható szekreter több titkos fiókot is rejt. A másik nagy rejtély a Göndöcs Benedeket ábrázoló portré, illetve Ladics László három fiának gyűjteménye. Háborús relikviákat kezdtek el gyűjteni, és ennek egy formája a sapkajelvények volt, mely könnyen megvásárolható, könnyen beszerezhető tétel volt, de mégis egy katona embernek, illetve egy hazafinak egy fontos szimbólum volt a korszakból. Meg is tudjuk őket tekinteni. A Ladics ház értékeit bemutató sorozat a koronavírus járvány miatt kialakult, Maradj otthon elnevezésű kezdeményezéshez is kapcsolódik. Mint ismert, a gyulai kiállítóhelyek március 17-e óta határozatlan ideig nem látogathatók. Az Erkel Ferenc Nonprofit Kft. Is kapcsolódott ahhoz a kezdeményezéshez, amely Maradj otthon elnevezéssel indult el szerte a világban, és így Magyarországon is már teret nyert. Ezzel is arra biztatjuk a lakosságot, hogy valóban maradjanak otthon, és hogy ezt mivel tudjuk segíteni, természetesen azzal, hogy saját felületeinken is minél több online, ingyenesen elérhető tartalmat jelenítünk meg, és hát azzal is, hogy a Gyula Televízió segítségével közzétesszük azokat a kincseket, amelyek itt a városunkban gyakorlatilag ezt a szomorú időszakot leszámítva minden nap elérhetőek. A Ladics ház kincseit bemutató sorozat minden pénteken Értékőrző című műsorunkban látható, illetve a közösségi média felületein és a gyulatelevízió.hu oldalon is elérhető.